Szegeden az Árkádban vagyunk, ahol egy nagyon komoly programon vehetünk részt. Szakképző intézmények kínálják felnőtt képzési tanulmány lehetőségeiket az érdeklődők számára. Ez a Dél-Magyarország kezdeményezésére létrejött rendezvény. A bemutatóüzemi programok az Alföldi Agrárszakképzési Centrum pályázata, amelyben 7 centrumos intézmény vesz részt. 7 centrumos intézményben történik ennek a programnak a megvalósítása, és ez a rendezvény jó alkalom arra, hogy ugyanúgy, mint a bemutatóüzemi pályázati programban, itt is bemutathassuk az érdeklődők számára, így a diákoknak, a szülőknek és az agrárszakma képviselőjének mindazokat a lehetőségeket, amellyel az élethosszig tartó tanulást támogatjuk és segítjük. Az Alföldi Agrárszakképzési Centrum 7 intézménye számára egy olyan innovációs lehetőséget kínál, és egy olyan innovációs lehetőségekkel élhetnek az intézmények, ahol a legkorszerűbb, legmodernebb technológiát igénybe véve, ezt a bizonyos BAT technológiát igénybe véve és felhasználva gyakorlatilag eszközbeszerzésekre nyertünk pályázatot, lehetőséget, illetve az élethosszig tartó tanulást támogatva egy előadás sorozatot kínálunk a 18 éven felüli érdeklődők számára. Ezeken a bemutatóüzemi programokon tulajdonképpen bárki részt vehet. Talán fontos kikötés, hogy 18 év fölötti legyen az érdeklődő résztvevő, és fontos még elmondanunk, hogy ingyenes a részvételi lehetőség ezeken a programokon. Minden intézmény, minden centrumos intézmény honlapján és közösségi média felületeken közzétesszük ezeket a meghívókat, a pontos időpontokkal, megjelölésekkel, így első kézből tájékozódhatnak az érdeklődők a programok időpontjáról és lehetőségeiről.